Cső, újra itt, ezúttal egy újabb játékkal repúzni fogunk. Úgyhogy, ja, második milyen? Amúgy mihez hasonlít ez a játék? Ugyanolyan, mint a Little Company, csak jobb. Na jó, Csak jobb, akkor igen. kell, hogy Az megve... fejlek Amúgy intelligensebb. én ezt nem értem, bazd, hogy örökké elsnek a szarabik játékot veszünk. De ezt megvetetti a Ghost Watchers-öt, aztán 2 nap múlva lesz, hogy amúgy a faszom tudja melyik jobb. Most megveszik a Little Company, Induljunk. és a faszom tudja ez jobb. Mert a Little Company hamarabb kijött, mint a Repo. Jó reggelt. De már is ki azt volt mondom. akkor éve, amikor megvettük? Yeah. Jó sokáig töltgeti. De így kéne töltsön? Amikor péntek van? Jó, mert már megértem, hogy rossz nap állítottam a címre. Nem tudom mi van. Mi történt? Nektek betöltött? Hello kicsi? Nekem nem. Nekem se. Kata. De ezt? Loadingol, nyugi. Nekünk kifagyott. Vagy Kifagyott nem ez kifagyott, itt Legalábbis vagyok a azt írja, menüben. hogy ha beragadtunk a menübe, akkor nyomjuk meg az eszket. Szóval. Jó, Kata, meg tudsz hívni minket újra? Oké, jó. Megnyomjuk az eszket inkább. Várjátok, akkor... Ilyen még nem volt, hogy a Repo kifagyjon. A picsába. Élő közvetítés megtekintése. Amúgy nem kell Ja, megosztanod tényleg, a... jó vannak. Köszönöm ezt szót. Nem kell még a 16 GB RAM-ot még ezzel is kínozza. Hmm. Na. Private game. Yes. Európa szerver. Micsoda, Európa szerver? Az a legjobb egyébként. Hát ja, nyilván. Load game. 112. Elkesedtem Fasz baja mentő. van a repónak. Azt tudja, lehet, hogy te vagy a host. Invite. Invite. Meg vagytok invite. Én megkaptam. Opa. Most akkor megtartom a színemjeik? Ilyenkor. Igen. Jó. Mivel lehet beszélni? Úgyhogy beszélsz. Jó, de easy azt a fast feliratot, amit csinálsz, de Némíts le magad T betű. T betű. Sőt, se. Indíthatom? Némíts le magadat, már nem Jó olyan. vanna. Kata, indítsad már el, mert nem tudom, mit csinálok. Ja, geci, azért. Többször örökké kell várni egy 6 napot, míg elindítson. Na, Jó. történt valami jó. Működik. Jaja. Kedvenc pályánk. Hallotok? Kata, mondtál el már neki valamit, hogy Nem mondott esély. ezt a strip. Na, Barni, itt hasonló, mint a Little Company, viszont itt van egy kocsi. Ezt kell majd itt tologatni. Bal Nem klikkel az tudod első. megfogni ezt. Igen, ezzel a És ebbe húgyjal. ilyen tárgyakat kell belehelyezni. Húgyjal Viszont van fogok? fizikai játéknak. Au. Óvatosan lesz. Ekkora fizikára, bazzeg, hát éppen csak Igen. hozzád érintett. Kontrollal tudsz legugolni, mert vannak törnyek. Igen, és óvatosan, mert meg... Ja, át A tud négyes fogyni, gondolom pálya. az energiám itt is, ugye? Igen. Visszatölt. Ja, hogy Kata, nem zéróról kezdünk. Nem, mert ugye az előző, amit nem... Nem. És vannak bizonyos termékeket bele kell tenni. Most például itt mutat egyet. Itt egy gitár is. Ez itt bal Ezt a bögrét? tarsad, igen. Óvatosan, mert el tud törni. Vigyázzatok. És ebbe a kis hordóba beletenni, vagy... Igen, listába. abba bele, óvatosan, hogy minél több, mert És ha innen ki összetörik, kell hozni akkor ezt a egyre kocsit innen, majd a végén? Nem, hanem akkor itt mindig oda ide kell, gyere vissza, gyere ide. Tehát ilyen helyek vannak a mapon elszórva, és Ha. ezekhez kell betenni mindig annyit, amennyit a jobbfejsosokba kér. 13.942. Igen, és akkor jobb alul meg ott van, hogy mennyiszer kell Na az a ezt 0 megcsinálni. per 3? 3-szor az 0 Az, per az 3? az, hogy igen, ez háromszor kell még megcsinálni.
3-szor 13.900-at kell. Nem, majd többet. Csak most egyelőre az elsőhöz annyit kell. Ja, meg tabbal tudod megnézni, hogy a mapot azt látod. Mikor bukta, hogyha a harmadik nap után, vagy ez is napokban van, hogy az is 3 nap amúgy? Hát, hogyha meghalsz, mert hogyha nem gyűjtöd össze, akkor nem engednek haza. Hogy gyere be ide, gyere be ide. Hol le? Gondold. Hogy nézel ki, bazd meg? Figyelj, szörny! Igen. Mit csinálják ilyenkor? A Ott kurva. most Hozzám Atal csapott. elővi mindjárt. Hát hamarabb nem tudtad volna, bazd meg, bár nem kapott. Nyugi. Ezt is fel lehet Neki szopni. előtt futni kell, van olyan, ami... Mese Sejtő, én nem tudom. Fordulj meg. Nem, 100 plusz 100-an van, szóval nem sérültem meg. És te Jó, azt figyeltjük is vissza, én nem jó vagyok. Ezt miért nem lehet a széket elvinni? Azt a bögrét el lehet. Kihozhatom? A kurva, bocsánat. Pontosan. Ezt így kézzel is ki tudom vinni. Tabbal látod majd merre kell menni. De oda nem menj a Most izéhez. még várjál. Most még eladjuk, mindjárt beleteheted. Amúgy a messzebb lévő reppontot kéne újra most aktiválni. Most beletehetem? Meg legutóbb, aha. Jó? Jó. Most meg kell keresni, hol van a másik ilyen pont a napon. Háromszor vihetünk taliskát, szóval igazából 3 taliskányiból kell kijön az az Gyertek, érték, itt van nem? cucc. Igen. És a tabbal tudod látni Barni a mapot, azt nem tudom, néztem már. Igen, a piros, ahova kell hozzuk a szart. Itt van a Nem, számítógép. az a múltkori, oda már nem tudjuk vinni. Ja, akkor honnan tudjuk, hova kell vinni a kérdelekhez? Hogy ott Meg Meg kell lehet? keresni kerestem. először, majd megkeressük, aztán utána már majd lát. Ja. Ugye a cuccokat kéne keresni. Itt is van egy csomó, csak nem bírom kiszedni. Itt van egy gitár. Igen, próbálom. Ott egy majom. Valaki ezt... Ez hátul lehet hatalmi. Itt egy kis 600 Valaki ezt értékű kis elveszi? kupak. Fogjátok, itt egy váza. Várjál, Egyszer csak egy dolgot tudok megfogni? Igen, és görbölbe tudsz hosszabbítani rajta, meg igen, hogy közel legyen A, hozzá. a hugyon. Igen. Jó. Elfogyott a Mindjárt futás. felrakom ide a gitárt, mindjárt felrakom. Ezt a kocsit nem lehet elhúzni, ugye? Nem, kell. Ezt az ajtót megfogom, bazd meg. Húzhatom magammal az ajtót. Megint van valahol valami szóval basszus leesett a kurva gitár. Meg vannak olyan tárgyak, amiket csak ketten vagy hárman tudunk csak elvinni, mert nehezek. Ezt Ugyanúgy 2600. gyengék vagyunk. Nem tudom megemelni ezt. Fél bele. Várj, megkeresem a repontot, jó? Jó. Hoppá, ez le fog esni, nem? Ó, bassza meg! Bazd meg, az is lehet. Ne! Jó, várj, egyelőre hagyjuk itt akartam mindjárt keresni nekünk a pontot. Nem tudom mit csinálni. Jó, a gitár még belefért. Én hozzam ezt kézbe, ezt a nagyot. El tud fogyni az energiám itt kézben? Ja. Nem. Hiszem. Jó, kiderül. Én nem akarom. Így jó. Hatam erre ment. Nem tudom. Nem erre. Aztán megint kiesett valami. Te... Jó, letettem. Ezek a kis szarokat nem lehet megfogni. De szar. Rá lehet ugrani? Igen, de nem nagyon ugrálj rajta, mert lehet ugrani. Nézzük meg itt. Csak a kis lámpát nem lehet vinni. Úgy van, nem egy mentés, jó? De ugye ez a modern lopás szimulátor amúgy. Mert ezt ketten kellünk. Jövök. Most nem tudjuk elvinni, mert... Ó, itt is van sok, jó, ezeket kicsiket be tudjuk tenni. Jó, hogy visszhangzol. Ami itt van. Egyet fogunk ketten, jó akkor. Még van bent is. Já, kigetni, jó. Bocsánat. Csináld! Szenné vagy? Basszom. Jó, véletlen volt. Néha megesik az ilyen, hogy olyat fogok meg, amit nem kéne. Hát. Ez az a nagy ajtó? Ez. Emögött van valami? Ilyen nagyon nagy ajtó. Van egy műtőasztal itt. Ez, amit meg lehetne fogni, és csak ketten tudjuk megemelni.
Ja, mert nagy. Hol van? Nem tudom, meghalt? Van esély rá? Ja, megtalálta a pontot, várj, vigyük ide a cuccot. Hoppá, azért melyikkel tudom megnézni? Húval mit csinálok amúgy? A Tudom, hogy zöld, jobban a zöldhöz összenéz. kell vinni. Igen, nem erre mutatja az irány. Jó. Kinyitom? Jó, akkor. Kata lehet meghalt, nem nagyon szó. Tesz, itt vagy? Kiálltok távolabb, Itt van. jól hang. Itt van, megvan. Ja, hogy az. Tesz, bazzeg, a pofádat máskor nyisd ki amúgy. Mert? Hát Nem szólítunk. hallottam ezeket. Hát nyisd ki máskor a füled. Óvatosan. Nem látok semmit. Jó, le fogok esni. Fogom így is. Állítsuk fel, hogy ültessük. Nem. Jó, hát akkor ez 10.700, a másikban meg volt pár ezer, így megvan a 13.900, nem? Figyelj, Borni. Leesett valami? Ja, nem fontos. De ez már 28.000, nem sok? De Nem jó baj. az. Meg az látok valami nagyon nagy számítógépet, majd arra kell oda, Azt vissza kéne láttam, hogy menni. ott van. Tudom, hogy azt. Az mi? Azt mire Gyere, elviszük a kinyitni. másik irányba. Úgyis vissza kell menni. Jó, azt tegyük bele. Ilyen zsákpénz. Ezzel mit kezdünk a zsákpénzzel ilyenkor amúgy? Ez majd pluszba a végén, Ez utolsó plusz leadó. pénz. Megkapjuk. Azért, mert már van 14, ez még már volt. Ja. De szarba az, hogy minden játékban kitalált, hogy csak 2 méter, hát most már nem tudni, hogy megdőlik a karakter. Hányjál? Vesz, gyere! Kata, ne arra! Beszarom! Ez bele se fér. Ezt akarom ide rakni. Csodás. Jó, ezt viessük. Így. Jó, merre van a leadó, Kata? Azt akartam megnyitni nektek, hogy megtaláljátok, de valaki itt üvöltözik. Na, hát ki az? Ki az a faszparaszt amúgy? Itt lesz, erre lesz. Ezt tegyetek bele, ezt a... Mert hozom én. Az ezt a gyémántot 2009, 1000... Az valaki összetölt valamit. Semmi nyugi. Ezt nyugodtan hozom. Na, merre van a leadó? Itt van, itt van. Hát akkor mutasd az utat. Ja, ott van tovább. Itt is vannak még cuccok. Jaj, de jó. Mindennaposnak a kedvenc mondata az, hogy vannak még tudtok? Vagy hogy pénz? Lerakom a gyémántot ide. Még gyorsan tedd bele. Ott van még egy vödör. Mindegy. Milyen vödör? Vödör. Hordó, 10.000 forint. 10.000 forint. Uh-huh. Az ez majdnem bekapott téged. Ja, igen, fussunk vissza. Mert? Mert vissza kell menni. Aha. Valami történt vele. Gyere! Jövök. Ne arra! Előbb Abban azért látod, át- merre kell jönni. Amerre mutassa, az a szar. Júj. Arra meg fog halni. Mert? Milyen baj van? Na ide. Valami megfogott. Téged? Nem baj. Ember visz. Egy 2500 értékű szar. Ez itt mi? Vesz, élsz még? Igen, itt vagyok a kocsinál, menj oda a kocsihoz. Ja, itt vagy, jó, nem láttalak. Ez olyan zöld vagy, bazeg, eltűntél. Menj a kocsihoz. Mert? Csak menj a kocsihoz oda. Ja, azt Oké. ezt feltölt. Regenerálódtál, ja. Valami elvitt, valami sötét, az láthatatlan ott ember. van. Igen. Ah, csak elvitted magad. Gyerünk, menjünk. Kész, vége? Happy end. Igen. Ez a sejt. Ez Vagy jó. veszünk Barninak izéket, Óvatosan. erősítőket. Mert ez így Na, mondjuk kicsit akad a hang ilyenkor, amikor tölt a játék. igen, töltőképernyőre szokott csinálni.
Na, várjál, Balosz. Vidd a Balosz. Barninak ezt. Szegény balosz. Meg ezt. Meg ezt. Igen, ezekkel én mit csinálja? Meg a staminát is vigyük. Barni is oda. oda tudja vinni, amúgy miért én igen. Meg mit van még egy stamina neki? Van én a serpenyő, ezt Ebbe a figyelj kis Barni. szar... Ebbe a Aha, kis szarba igen. vigyem én. Igen, hogy ne maradjál le. Meg egy ilyet is vihetsz. Bazzeg, de ne jussél meg, hát. Aha. Igen, és ez mire jó, hogy ez a sok ilyen unó kártya itt van nálam. Upgrade-ek És én ezt itt. karakteredre. Nem, Ezt hogy tudom majd használni? el kell adni. Majd el kell adni. Ja. Erre csak. Ez nem kell. De jó az. Még egy 8000. Meg egy 4000 ilyen. Ez a kis gránát itt amúgy. Hát ez a gránát. Fel tudnék robbanni? A kurva anyád. Ne! Ugye meghalsz. Meghaltál? Még szerencse büdös paraszt. Ne, most egy HP-m van. Annyi baj legyen. Istenem, de gyertek. Mocskos paraszt. Nem tölt most fel a kocsi? Bazd meg, olyan hülyék vagytok, szegény. De nem tölt fel ilyenkor a kocsi? Remélem nem vettünk miattok, meg úgyis látni fogom. De bazd meg! Na, Barni, légy szíves, lopáld be azt a De kettő mivel? bal legszélső, rámész hosszan, balegergomb és elbetűt nyomsz. Balegér gomb és E. A legszélső melyik? Balról, jobbról? Így balról a legszélső. Jobb egér gomb és E betű. A balegérgomb és elbetű. Hát meg mivel tudok ebből kilépni a... Vedd a kezedbe. Oké, És igen, felvett. meg aztán a másikat is mellette, meg a harmadikat is. És ez mire volt jó? Meg ezt is add meg, légy szíves. Hát. Aha, upgrade-ek. Azok meg életek, hogyha valaki megdöglene. A faszért forgatod a szemedet, bazd meg. Mivel lehet forgatni a szemed? 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-es. Tesz hangja azért, Nem mert mivel tudom. íze a játékszar. A kedvenc pályám. Jaj, de jó. Miért vettetek taposó aknát? Báloszt vett. Nem vettünk Rá a Rá lehet taposni? Ha rá Lehet, hogy tapos... belesett a gránát miatt. Hát, Igen, meg baszakodtok. Gyertek. Bálosz basa... Nehogy már én is baszakodjak, Geci, mikor ő volt a balfasz. Ne siessetek már őket, itt van ez. Nem siettünk. Itt a tök. Jó. Itt a következő leadó, ezt majd utoljára hagyjuk. Törve. Ezt legutoljára, hogy innen el tudjunk menekülni majd. Biztos. Koponyát miért nem lehet elvinni? Ez jó ajándék. Most miért kell kevesebbet gyűjteni? És miért van 0/4? Az nem ez a negyedik pálya, vagy mi? Értek még? Hello. Vannak kis manók. A faszomba. Állj meg, rám jött egy gányóhányó. Nehogy beleess a lukba. Nem esek bele, de hát az meg egy gányóhányó levet 10 HP. Mi ez? Kettő is! Fussatok! Mi kettő? Túl kell, meg kell töltenem a fegyveremet, mert Töltsd meg. ilyen kettő, ilyen bosszot nehéz. Magdi néni jön. Magdi néni? Hát majd meglátod. Magdi néni előtt állát sétálni, vagy csak futni? Éltek Nem még? tudom. Itt vagyok, te segvarsz. Hol? Az meg nem látsz. Nem. Bent a levegőben, vagy előttem? Van, itt vagyok. Nem látlak. Ja, ott. Jön. Jó, én nem látok, na, növények itt akartak. Vigyázzatok, mert nem akarok lelni senkit. Kikbaszom őket, jó? Itt voltak valahol. Jaj, bazeg, a lézerbe szinte belefutottam. Te láttad? Itt is van egy szakadék, vigyázzál, ott egy tárgy. Kettő is ott van a másik.
De összetörtél bazzeg 4900 dollár! Hol van a másik? Ez mi? Ez a Magdi néni? Az... Magdi néni Nem, foga? menj a rép. Itt van 6000. Állj meg, a foga rám csattant! Rám csattant a foga! Hogy tudom levenni magamról? Kata itt van! Kata itt van! Kata! Mi van? Jövök le! Igen, de rajtam egy fog. Ne háj rám, ne háj rám. Miért nája? Meghalt. De kur... Bazd meg! Nincs HP-nk, te nyomorult. De mert ezzel mi van? Hát rám hájsz. Ja. Nem úgy van a hang. Hol van a kocsi? Arra tovább. De vigyázz, Barbát fog hányni. Szóval tudok hányni? Nem áll Barni, szórakozz már. Jó, Anna, de hát... Bazd meg, ledobott magáról. Undorító. Ezt vihetjük is. Blosszalila. Van még ott lila cucc, amit még lőttem le. Bőven. Jó, milyen cuccok vannak itt, amiket lehet vinni? Ja, csak az a 14 000 dollár. Hát meg is anulunk egybe, akkor mehetünk másnapra, nem? Kiadjuk a szabadságot, de sokkal könnyebb az még, a Legra Company. Mi működik. Barni, Az miért ilyen kis pénzsákot kaptunk most? Miért ilyen kicsit? Hoppá. Igen? Ez az ember. Köszönöm, Kata. Mi az a póráz rajtad? Oh. Bazzeg. Valaki fellökölt. Csúszok. Gyertek. Ezt hagyjuk legutoljára. Itt a bal oldalit, hogy ezt ne aktiváljátok, mert innen könnyebb lesz majd meglépni. Jó. De oké vagy. Jó, csak lapod a szerveret. Hát igen. Itt vannak még tárgyak. Kurva jó. Oké. Ezt Bele vinni kéne akarom. valahogy tenni. Ezt vinni akarod? Fogjuk meg. Ezt a nagy műfaszt? Amúgy. Ezt? Elengedtem. Én is. Barul! Től. Dől a fa. Várj, Kata, ezt hagyjuk itt, szerintem ezelőtt ezt hagyjuk itt. Oké, vigyük oda, ne vigyük oda a lerakóba. Mínusz 1000, mínusz Fogj már 2000! rá! Fogj már rá, te hülye! Hát ez isteni. Hát ilyen. Nehogy leessünk a lakóba, álljatok meg. Vegyétek le. Jó, elméletileg itt nem lesz már semmi, csak majd a következő szobában. Állj, óvatosan. Oké. Ugye ezek szakadék lesz itt majd. Oké. Jó, óvatosan. Jobbra. Tegyük le ide. Így. Lassan. Óvatosan, óvatosan. Így. Ezt meg betesztük. Kis törmekében nem lehet vinni semmit. Milyen szar. Tele van cucc. Ez a dugas, Van egy hosszabbító egyes. izé. Nem működik. Valahogy összetörtem, bozd meg. Jajtam. Hogy meg tudok lökni embereket? Nem. Most egy ilyen kis tűzlámpás, pénzt nem lehet kivenni? Itt egy fal. Szar, de örülök neki, hogy van egy szar. Ott van valami. Itt van egy nagy értékű ajándékdoboz, ami ér 1300 dollárt. Nekem ez már bőven elég volna. Ezt nem tudom, hol kell vinni. Kocsihoz. Jó, csak találja meg a kocsit. Itt vagy Bálosz, már van a kocsi? Ó. Fejbe basztalak? Nem, hol nem. Jó. Hozzam a kocsit. Hozzam el a kocsit. Összhatod. Kocsinak tud baja lenni, ha azt törik? Nem tud összetörni a kocsi, de a kocsiba össze tud tenni. Kocsin belül? Igen. Várjál, tegyem be. Valaki help. Jó, megy a kocsi. Nagy. Megy a kocsi.
Aranyszart bele kell rakni. Hol van a leadó? Jó Ugye kérdés. megkeresem. Ó, bazd meg. Megkeresem. Tesz, zöld, jövök veled. Óvatosan. Itt lesz alattunk, gyertek. Alattunk. Honnan tudod, hogy itt lesz? Mert itt a hangja, nem hallod a hangját? Hogy Honnan tudjam, hogy a hangját kéne hallgatni valamire. nem hallod a hangját? Ennek Milyen így. hangja van? Állj meg! Aha. Jó. Esik a szar! Milyen az, hogy esik? Elkaptam. A kocsi esett? A szar! De Húzzuk be ide. jó, ezt is berakom, a kocsit nem kockáztassuk. Jó, ott hagyom. Na nézzük. Ez csak 2000 valahányat írt? Fúj. És amúgy valami sztori a játéknak, hogy miért csináljuk ezt, vagy mi? Gyűjtögetni kell, a Raccoon, a izének sincs, a Little Company-nek sincsen sztorja. Ahhoz képest a Lipson ugyanolyan hamar feljutott, ugyanannyi ideig bírja, mint amúgy a futás. Jaj! Gyertek. Ami ez a játék bármikor leállíthatós, folytatható? Bármikor el lehet menteni a cuccot. Ja. Jó, azért vagyunk, aztán majd fölőre múlva mentsünk. Nézzük meg a fazmut. Mi ez a fika, bazd meg, ami... Bazd meg, hányó! Van golyója. Mennyit ér egy ilyen golyó? 2500. Fűj! Értékes golyója van egy ilyennek. Itt egy még egy szar. Jó. Fogjuk meg. Hallod a hangját? Hallod a hangját? Minek? Ennek? Ennek. Aha, hallod a hangját? És süfi. Ne ugassatok már. Valaki ugat. Bocsánat. Vigyázz, itt van egy lyuk. Ugye itt a szakadék. És mivel kell elindítani, tehetjük is hogy bele. beolvassa ez a szar? Vagy Hát magától csak beolvas? beleteszünk annyit, amennyi jó. Igen. Valamit is ugatnál. Miért? Sorry, fejezd meg. A karakterem Igen. mozgassa a fejét, mikor ugatnak a kutyák? Igen. Bocsánat, mondtam, hogy én ugatok. Ó, Jó, akkor tegyük be azt a kis cuccot. itt is van cucc, várjátok már. Gomba. Nem gomba. Meg itt ezt meg sem néztük ezt a szobát. Fúj. Minek? És amúgy végtelen szoba van? Nem. Nem, nincs végtelen. És randomak a szobák? Igen. Itt is van egy valami. Majom. 1800, belerakom kocsiba. Minden pénz kell. Kell a Barninak az upgrade. Gratulálok. Mi lett, meghalt? Lefejeltem. Elővágta magát. Na merre kell nekünk menni? Erre, utánam. És te honnan tudod, hogy merre felé kell menni, hogy elkezd hallgatni a hangját? Bazzik, valaki elütött. Passzom. Hát minek hát oda? Ezt a nagy szart fogjuk meg. De nem, ez többet ér, várják, ez csak hol arra itt tegyük. Igen, tegyétek le. Hát, Tedd le óvatosan. Ezt rakjuk be. Ide a szélére. És most be. Aha. igen, emeljük. Gyertek ki onnan majd. Húzzad, menj innen Barni, Gyertek ki, gyertek ki, gyertek ki, Gyere ki, bazd meg. Nem fogja ugye átörni. Menjünk ki a kocsihoz, gyertek, Mehetünk gyertek. haza. Mert ilyenkor haza kell menni. Futáson. Igen. Igen, mert spólolnak a szörnyek.
Ja. Ilyenkor szoktak spawnolni a szörnyek, Igen. Eddig is vannak. mikor vége a napnak? Vagy vége a Eddig is kérdőjelnek? vannak, de ilyenkor több. Ja. Ott már jön valami. Geci. Ja, ezt is le kellene dobni ott a szakadékon. Igen. Jó kis rekó. Ja. Fél óra volt az Na. első ilyen szar. Akkor... Fél óra lesz a másik ilyen szar is? Vagy az már hosszabb? Nem tudom. Figyelj, minél több a cucc, annál többet kell baszakodni. Mit csinál ez a pisztoly? Barninak kell egy upgrade. Mint stamina. Nem már! A kurva anyád. Nem már! Mínusz 14 ezeret buktam. De buktam, nem Most buktam, akkor csak azt mondom, beleesett hogy ez mi a cucc. fasz kell csinálni. Ó, Istenem, geci. Ilyen idióta fasz. Kinek kell stamina? Az vigye oda magának itt ezt a szart. Nekem van. Nekem kell stamina. Ott az a szar, most akkor keresi magadnak. Nem tudom, hogy hány stamina Ez volt. sprint. Fasz se Én tudja, akarok hogy- gyorsabban futni. Ilyen Hogy is is, kell. itt van erő, Dolgokat az kell akarom valakinek. megdögölni. Persze, hogy kell. Ez a stamina, csak oda volt rakva, csak elbasztál. Jó, Oké. ez nagyon Amúgy miért vannak fontos. durektes dobozba ezek? Nem értne. Nem, ez hülyeség. Ez mi? De most nincs Basság? sok minden. Hát nincs, mert elbasztál az egészet. Nem az egészet. De ez jó lesz. Ez Ne kell. gondolom. Tedd be. Nekem nem kell HP, de tedd be. De hogyha meghaltok, akkor kell. Jö. Mi lett bazzeg? Azt ez ilyen kis baseballütő? Ne! Az- Kata! Mi a faszom volt ez, geci? Ez Ki kis támadt meg rakonca. ránk? Na. Mindenki szlopálja föl, amit kell neki. Én egyet megettem. Az erő, azt adja meg, aki akarja. Ja, hát én megettem. Lootoljuk ki az egész helyet. Jó. De az nagyon veszélyes. Ja. Hülye tesz. Mocskos lopós. Barjának is. Neked most 120 staminád van, nem? Életed van, Barni, ugye? Azt nem 100. 100. De 120 van. 100 per 100. Nem 120. Nem, 100 per 100 és 60 per 60-as energia. Fordulj meg. Fordulj már meg. Hát bazd meg, hát miért kéne megfordulják? Hát gyere a Nem, hátamba. ott hátadon van a HP csipod. Ami nekem. Az a HP csipod. Hogyha a lovos át tudod tölteni a másikba, hogyha neked több van. Ja. Bele, se a sávba, normális vagy geci? Csak ennyi? Én csak fürödtem. És ez Jó, mi? fenn vagyok. Jó. Ott van fel egy jó Ó, cucc, gyerekek, itt van egy kupa. Valaki rakjon már ide föl. Ezt valaki vegye. Felraklak. Vagy Meg tudlak fogni. Aha, mindjárt engem. Ide rakjatok. Ja, fogom. Ne. Engedem. Tedd már le. Na megemelle. Gyere tesz! Miért nem tudok megfogni tesz? Csak így tudlak megfogni? Nincs itt semmi. Nem tudok ennél tegyél jobb. le, nincs itt semmi. Tegyél le. Nem a fejemre kéne ásni. De így valaki emeljen meg valaki. Hova rakjalak? Hű, hát ki a világból. Hú, hogy néz ki ez a faszi, bazd meg. Na, felraktad a polcra. Azért kell megszabadulsz tőlem. De várjál, Jó, ezt jó. nézzek. Mert van egy aranyszoba, most végre el tudnánk Engedtem. amúgy hozni. Bazd, -800. Mi azt vigyétek, mert van egy aranyszobor.
a kocsiba, az egy swing szopor. Igen. Azt be kéne oda vinni, tolni. Tegyük bele ebbe ezt a kockát. Jó? És ezt vigyük innen az útból. És Ja. hozzuk a swingset. Jó, Biztos. gyertek. Ezt vigyük innen az útból. Várjál. Vigyázz. Itt van a felszlopó, ide kell vinni először? Barni! Mi van? Igen, gyere. meghalt. Menjünk be. Húzzam be a kocsit a szlopóba? Itt a kocsi a szlopón. Nem fogja beszlopálni, míg nincs annyi összeg? Várjál, én fogom. 41 000, bazd meg. Aranyszar. Ja, csak húva nehéz. Vigyázz, vigyázz. Erre. Emeld meg, mert megakadt a burkolatba, vagy mibe? Ó, álltok meg, Ferdinand, az a fos. Az meg 40 ezer lement belőle. Belelökted, Geci. A kis akasztóba. Ne borítsd fel! El fog dőlni. Álltok meg. Nem fog. Bazd meg, elkezdi fogadni. Azt dobd be. Húzd be. Vigyázz, gyere ki! Nem jó. Vigyázz, engedd. Jó lesz, gyere ki! Jó. Hú, basszátok meg, azt hozzátok rá, Isten. És annyi pénzt kapunk bele, se fog férni. De bele fog férni, csak nehéz lesz. Mit teszed, Jézusom? Csak... Mennyi? Jó, ezzel meg is vagyunk szerintem a mappal. Ja, mehetünk haza. Erre még mi van? Ó, itt van egy boszorkány sípka, nem elhozható. 4 leadó van, úgyhogy... Ó, Itt ott... egy váza. Ja, Tegyük bele. az egy 7000 értékű váza. Óvatosan. Ugye, mert törékeny a váza. Jó, a váza benne van. Erőszakoljátok már bele. Le lehet ugrani? Amúgy mi van, ha valaki meghal? Akkor rapontnál újra lehet életeni. Ja. És mik ezek a... a boszorkány fűzetek. Hallottam. Ó, itt van egy ilyen kék mágia. Vagy nem tudom mi, kék tojás. Tehát hogy van fenn egy rész, valaki fel tudja jönni menni, valaki azt tudna kuporodni. Nem tudom, de itt van egy 2600 értékű szar, amit viszek. Jó, azt vidd, én is viszem ezt a ráadásul. Már van a arra. kocsi. Nem arra van. Bazd, bocsánat, ajtó. Mert abban látod azt is, ez a kék a kocsi. Bazd, nem a tab... Az megszűnt, az megsemmisült. Faszom! A faszom rakja a kulcsot, tabot egymás mellé. Mindegy, most már nincs semmi. Keresek jobbat. Az gyere már ide. Aha. Gyere ide. Bazd, nem Menj elmentem. össze. Menj össze. Én nem látom a tabot. A fejemet ne bazd be. Oké. Jó, ott vannak cuccok még. Leadom. Na leadtam. Jó, az jöhet. Jó. Ó, itt van egy kis szar. Bocsánat, elnézést. Kicsit fura ez a húgy. Nem nagyon szoktam húgyommal fogdosni dolgokat. Itt vagy? Itt vagyok. Még már jó volna megfogni, de ha tudom, így elég hosszan leteszem. Nyugodtan megtalálta arra pontot. Jó. Ja, nem voltam ott. Megnéztem, elég hosszú a kezem, hogy le tudjam tenni. Elég hosszú volt, csak kicsit koppant. Na jó, itt úgy látom nincs más semmi. Akkor vigyázz tudunk menni. Aha, nem venne le senki engem? Te tudsz, shift controllal Google-t le tudtad Google-ulni, ugye? Korlát alatt le tudsz tenni. Jó. Tóban sem el ennek szörnyű. Életek még? Állastál egy csészét. Mára vagytok.
Erre. Ó, persze. Aznak kis szarom kéne? Hát ez mindegy, most már segítek ezt felvinni. A kis szar még itt van. Hú, de beszartam, Barni. Mitől? Menj Mert? föl. Menj a lépcsőn. Hát lépcsőn mentem, hát hol máshol szerinted? Óvatosan. Plusz 36 000. Ez tökéletesen boldog kis gép amúgy. Ne! Anyád, Ne ne guruljon. lehessen. 36 000. Jaj. Senki ne menjen neki ennek, mert az fájni fog. Hol a lépcső? Ott úgy jár egyenesen előre még, ma lát, hogy... Mi lett ez amúgy? Mit láttál? Ott vagy Harry? Jó. Van egy ilyen nagy, ilyen unikumos üveg. Várjál, hozom. Nem fog belférni. És hova lehet letenni? Itt van valami! Kata! Kata, itt van hátul valami! Júj, ember! Fossatok Vízé! Jó, leesett. Szívesen, megöltem. Megszedte az értéket az unikum. Nem fér be, nem lát. Megoldom. Ki kell venni ezt a kis Harry. Látom. Ó, gecis béka. De az óvatosan, az nem törékeny. Ide. És a kis herével mi legyen? Ott van. Kacsához hozzá ne nyújj. Menj kacsához. Futás, Kis futás, kacsához. futás. Hova? Újra kell töltenem a fegyveremt, mert van valami. Jó, kis kacsához hozzá ne jöjj, mert az megtámad, hogyha megfogod. Ez biztos. Hol Ha az első? ő ér hozzám, akkor is? A kocsi. Nem, csak hogyha megfogod a bal izével a... Ja. Lehet, hogy ne fogd meg. Miért én utálom a köcsög? Hogy megfogd. Maradjatok itt, jó? Jövök. Valaki megsérült? Nem. Ja, de van plusz 50-em. Csak plusz 50-em Fordulj van. meg. Csak 60, 70, 80, 90, 100, köszönöm. Be lettem töltve, mint egy elektromos autó. Na. Hap, bazd meg, még mindig itt van. Gyertek, menjünk vissza. Várj, de megnézem De visszahoztuk el a kis kocsit. Nem, az ott van, jó helyen volt. Azt a tabon látom, hogy hol van a kocsi. Igen, gyere. Hol? A tabon. Ja, a piros, nem. Na, a piros. Hol van? Gyere utánam. Biztos nem láttam merre ment. Jó. Gyere. Ja, a sárga kis szar a kocsi. A zöld. Nem, a És a kék. kék. A sárgák azok az itemek. Ja, a kék, oké. És amúgy a mapba lehet zoomolni is ilyenekkel? Nem tudom. Hoppá, valami történt. Én öltem meg. Jó, jól csináltad. Boszorkány jelmez nem vihető. Most meg Erre. két kacsa van. Ugye, unikum? Unikum! Vigyázz. Vigyázz, hogy van két kacsa is. Unikum! Jó, megáll. Bazzag Barni. Ó, tudom. Upsi. Nem ugratok le a halálotokba, légy szíves, kicsi kacsák. Nem vezessük el ide. Egy beugrott, jó. De felrepül, az a baj. Visszarepül! A kis... Unikum! Lelökték az unikumot! Jó. Földgömb.
Azt szerintem az unikum értékesebb. Át kéne vinni amúgy ezt a kis lerakó helyre. Hol van a lerakóhely? Hát jó kérdés. Unikum! Megint megszökött, bazd meg. Jó, unikumot hozd a kézbe. Jó, hozzam a kezembe unikumot. Nem erre kell menni a faszomon. Várjál meg, mert nincs energiám. És a földgömböt beleteszem a kocsiba. Ja igen, azt beletehetjük most. És már erre kell menni. Az unikumban 4000-ből 2800-at ír. Ja, itt kerüljük meg ezt a lyukat. Remélem ez a kis kop-kop nem mínusz pénzt jelentett. Itt vagyok. Oké, merre van a lerakóhely? Ne ragd még be, várjál az unikumra. Nem akarom lerakni, tudom. Rakhassuk? Rakhassuk, csak várjál, óvatosan lennek a kocsit, jó? Juk be. És akkor ezt is. Le nem rakd, te buzi. Jó. Maradj csak ott, kacsa. Maradj ott, jó helyen állsz. Vagy hát el tudja szopálni? Hát ha Igen, ír valami. felfogja. Remélem. Meg fogja ölni, igen. Maradj ott. Jó. Vigyázz, Barni, le ne essen. Ja, itt a láva, bazd meg. Pénz. Már is 36, de mindig 36 ezeret kér ez a szar. Na gyerünk. A utolsó adó ott van a izénknél. Gyertek. A gömböt be se szoppantotta amúgy, itt van benne, vagy azt most tett, ja, azt most tettek Most, benne. igen. Barni, mi van? Nem tudom. Itt vagyok. Arra balra mi van? Ah, semmi. Ez üres. Gyertek lassan. Óvatosan, Júj. Küzdőt. Merre vagytok? Hello! Hello! Bazd, egy kicsit nem nézek, már elveszek. És azt mondom, miért ilyen távoli? Miért nincs a rádió közvetítés itt, bazd meg? Hello! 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 Azt mondom, nem hall senki. Hello! Valaki? Hello! Azt mondom. Valaki hall? Valaki? Hello! Hello! Valaki? Mennyi cucc? Ez 10.000. 2500. Jó, ezt majd, hogyha élek, és a többieknek át tudom mondani, akkor elmondom. Ez, hogy gyűlök plusz pénz. Hello! Valaki? Hall engem valaki? Ott. Arra felé voltam. Előtt hírkeli. Béka! Gec, ez mi a fasz? Ne, de Lacey, ne támadj meg, jó? Nincs semmi, kezdő vagyok, faszom, Lacey, ne bánts. Édes faszom. Jönnek a szellemek, a hittenséges, a rohadt gecik. Újra Barni. fogok szörnyek. De ne nézzem, hogy el tudunk menni, hogyha nincs itt, akkor úgy sem tudunk elmenni. De itt hagyjuk, az a baj. Na de respawnolom. Igen, nálunk a hajón, igen.
De miért maradt le? Faszom se tudja, azt sem messze nem is él. Ugye És Barniból kiindulva. nem ér, akkor izé van. Rús se enged elmenni. Ja, meghalt. Behozhattuk volna ide a kocsihoz. Miért nem maradt velünk? Hallatok? Igen, most már... Igen, Egy pillanatra nem figyeltem, és úgy eltűntetek egyszer, hogy abba szarjátok, nem lehet hallani 3 méternél távolabbra. ez a repó lényege. Erő. Még egy erő, ezeket vihetitek oda. Mukat itt van egy érdekes fegyver, amúgy 46 000-ért. Mi? Nem tudom, egy Photon Blaster. Ja, ez jó, ez valamelyik költök viheti. Mit? Ez rohadt erős ez a fegyver. Jó, én nekem kell fegyver, bazzém. Kaptam ráadásul egy 10 000-es dobozt amúgy, mivel semmit se értünk, mert hát ugye erre Ez is tartok. kell. Nem tudom mi. Kard, hasznos? Nem. Azért ne kupálj fejbe, jó? Jó, Barninak lesz még egy ilyen upgrade-je, azt megeszi szépen, meg a Na, fegyver az övé lehet. Jó, addig Hogy tudok csapni ezzel? játszátok, Így majd megcsaptalak? Szóljatok, hogy Igen. Jó. Mi van, Kata? játszátok ki magatokat, majd szóltok még Neki ezt egy HP-n van, bazd meg. De ez itt nem érdekes. Ez egy HP. Na, Jó, mindegy. Most menjünk át szerintem fazmúzni. na Barney, ezt légy széld meg azt a Megeszem, és zöld aztán geci. megyünk fazmúzni. Azt a zöldet? Hát még ezt az egy kört lejátszottuk már, ha már elkezdtük. Hát de miért? Mennyi idő? Hát amennyi még nem halunk. Most nagyon nehéz lesz ez Barney, vedd fel a fegyvert. Tehát nyomod Mivel az tudom egyes át? gombot utána. Az egyes. És az egyessel Tudom, elévesztem, és tudok lőni a bal klikkel. Nem, az Elvel tudsz. elvel lősz. És mivel teszem De el? most Egyessel. egyessel. Jó, elvel lövök, bazd meg. Igen. Menjünk. De lesz ide akkor fazmúzni. Micsoda? A pályánk 8-as szintig eljutottunk, gyerekek. Ez ritka. Jepe? Hát ritka, hogy a 8-as szintig eljutottunk. Barney, Micsoda? jössz? Igen. 21 HP-n van, mi lesz velem? 21 HP. Fordulj meg, fordulj meg, fordulj meg. Hogy a geciben lett 21 HP? Hát mert meghaltam, és akkor egy HP vagy eredek újra utána, vagy nem. Nem egy HP, nem... Várjál. Vagy mert báros kupán vágott szerintem. Dehogy is, ez nem fáj. Hát nekem fáj. Normális ember nem csinál ilyet. hogy kupán vág Várjál. valaki. Köszönöm. Van itt egy kukabálos itt a helyed. Mennyi pénz a potenciál? Tudom, mennyi nem. 10 000, 10 000. Nem már. Jó, vigyétek. Hol van a lehúzó? Mennyi? Itt jó. És itt ide letesszük, ugye egyelőre. Nem be is tudjuk tesszük. tenni. Tegyük, majd hozzuk a pénzt a vizéhez. Upsi. Akkor, Geszel megint átmegy. ha kiveszem a pénzt amúgy a Zsákból? leadóból, miközben miután már elfogadta.
Akkor Azt le tudja. azonnal. Figyeljetek, majd van valami. Ez. Akkor mit csinál, Kata? Akkor abba marad a izé. Ezt majd Ja. húzzuk már föl. Mert azt szerintem Mit? itt van leadó. Ja, ez! Ez Ahogy egy leadó. 21 000, bazd meg, csak 21 000. Kata, segíthetnél is amúgy akkor. Ám egy kicsit engedjük el, a tetejét engedjük el. Ez átfogom Jövök, meg. csak a leadót Húzzuk fel, felállítottam. húzzuk. Mi is engedi fognak. Várjátok, jövök. Amúgy erősek vagytok, ettetek erős upgrade-et. Oké, most merre Állj. kéne tovább húzni? Oda, egyenesen. Egyenesen? Az egy Aha, lehet, nem? arra. Abba, amerre balosz. Abba kéne vinni. Ja. Vigyázz, ott lesz majd egy leeső. Te fog te. Ne Basz meg, ne már. ugráljál, Rá. hülye gyerek. Ja, mit tudom én, Látom, húzzuk. merre kell menni, várjál. Ugye be fog akadni. Hova? Balosz óvatosan, jó? Jó, látom. Várjátok. Nem bírom. Meg kéne emelni. Megakad, de ne ugrálj ráfelé. De nem ugorjál rá. Miért? Azzal is baja lesz? Igen. Igen. Hányszor mondjuk el? És már nem is ér semmit. De hogy nem. Rakjuk be. 14 000 tökéletes érték. Hát a 24 000-ből igen. Itt egy földgömb. Tűz. Ez a kis szar mennyit ér semmi. Valami érték nincs. Ez az ajtó nem ér semmit. Hallom, hogy ott egy szörny van. meg nagyon sok item van. Oké is. Megyek, várjatok. Rázák is vannak minden, de... Lementetek vagy balra? Tökre balra. Balra nincs semmi. Lementetek? Ja, Itt vagyok. jó, megvan a lila. Az bázasztottam. Jó, még van-e valami? Igen, Hoppá. még van csomó minden fenn. Fent vagy itt? Lent. Fent még van egy szín. Ja. Na hó. Látom az értékeket. Hát annyira nincs. Egyel elrébb. Nem akadni még szaros ajtóba. Sugárveszély. Jó. Ez is be fog férni. Ez nem fogható, nem fogható. Jó, keresek. Hát keresek. Anyádat. Hát ne adjuk a cuccot, visszajövünk ide. Lesz egy leadó. Ki lehet rúgni, vagy mi? Neki mentem az ajtónak. Ja. Nem megfogható. Itt felmentetek ti? Hello? Az meg. Sebesztés elmennek. Mondjuk én ezt csinálom, de azért lehetne jobb. Hozhatnád a kocsit, Barni, mondjuk. Itt lent van? Vagy hol van? Látod a mappon, bazzeg. Hát jó, én nem használom a mapot, a kis sárga szal. Hát de használd. Mondjuk jobb lenne, hogy ki lehetne tenni. Csébe se kell megnyitni a mapot. Ebben meg kell. Nem a ki. A kis sárga... Elfelé. Így. Nem. Akkor hol van a kocsi? Hello! Hello, milyen színű a kocsi? A sárga? Ott is van ugyanilyen sárga Nem, szar. kék. A kék. Kék, ja. És beszorult az ajtó miatt. De ezt nem lehet elhúzni.
Másik irányba húzni. Jó. Nem tudom húzni. Menjél már. Mi van? Nem megy? Nem. Nem, majd próbálom normálisan összerakni. Hogy már van az a kis lerakószar. Mutatja a Gondolom térképet. erre. Ja. És az mindig mutatja, még ha nincs megtalálva, akkor is. Nem, akkor nem, meg kell találni. Ja. Úgy van valami. Ja, egy nagy, bazd meg, egy nagy Atta, itt van valami. Gyertek! passzom, de hogy... Hát ez kurva jó Fog gyerekek. halni. Hol Eltűnt van? a fegyverem. Hol van? Ez mi ez a lángoló Ott van, szar? ott! Barni jobbra már! Lőd le! Meghalt? Bazd, eltűnt a fegyverem, vége, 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 vége! Ne, jól esett. Ott még van egy, a bazd meg. Az a miért kell kell bújni? Keci. Szörnyeztőket fenyegetik. Mi van? Hogy a kurva élet! Te is meghaltál? Istenem. Igen. Mitől haltál meg? Találsatok. Lecsúsztam. Ja, hát engem meg lefújtad valamelyik szörny. Ugyanitt. De jó. Jaj. Mondjuk akkor kidroppoljuk a fejünket, és hogyha lerakjuk, vagy elviszük az ilyen lerakóponthoz, akkor újra jelennénk. Ja. Most nem olyan van fejünk. Ja, de itt van a fejem, meg a tiéd is, akkor jó. Fantasztikus. Hova kell vinni a fejed? Hát a leadó része. Ja. Ahol leadjuk mi pénzt is. Hogy pötyög. Kapunk cserébe életet. Igen. Azért a fejemmel jól meggyűlik a baja. Ajtó, bazd meg! Az arcú. Fegyverem is kifogyott. Hány százalékás van arra, hogy amúgy túléljük? Lesz kezei közt. Nem tudom, vagy. Én 10-et mondok. A barni fegyver hol lehet? Ott ők leesett ide.
Hát mikor az elősőt előttem, utána a kezemből kiesett. Olyan lehet? Még kiesett a kezemből? Hát, hogyha elengeded az izét, akkor kiesik, igen. Hát nyomtam egy át A és... balkiket elengeded, akkor kiesik. Akkor lehet ez volt a gond. Tehát kell a balkiket nyomjam, miközben lövök? Egy Hát végben? eddig tartod a balkiket, igen. Ja. Azzal fogja. Vanyátok ott. Baszódjatok meg. Jaj. Mert ezt meg fogja találni, azt a tartalma leraktam. Igen, mivel akarta tud játszani. Hát jó, Ez de meg megtaláltál. Vagy megtaláltam, vagy azt egy ugye. viccelni. Kiderül. Na, gratulálok. Kurva anyádat, a fasztapó. Szarjáték. Fú, de gyűlöm, ne leugok a mélybe. Ugorj tesz, hamarabb vége van. Ó, ez pont jó. Jaj, oldalnézetből nézem, mit csinált ez. Van ezt is összetöri. Hát, Hogy a pénzesrákot össze lehetett Nem, törni. aha. Vagy Nem össze van. lehet. Vagy apró pénz, vagy papírpénz. Na Egyik jó, se törékeny, a szabadon. zsák se. Jaj. Kata, Hello, Tess. Fordulj meg. adj életet. Ja, Írd én mint egy egy chat HP-en. sem. Gyertek, faszomba. Gyűjtsünk össze annyit szó. Jaj, a fegyveremet újra kell basszatok meg. Újra kell töltenem a fegyveremet. Jó. Hol van a visszaút? Várjál, nem tudok olyan gyorsan menni. Itt van ez zöld takony. Egyél meg, bazd meg. Téged nem evett meg? Nem tudom, miért nem ezt meg. Ez csak lehányt. Hogy elmélyült a hangod, Bálasz? Vasárnap, hát igen, téd is ilyen volt. De milyen bazzeg. Fúj. Nehogy rám állj! Ráthányok, nem Ne légy ilyen köcsög, na. Szálljon le rólad a... Ne légy Nem. köcsög. Meg szerencse. Rá meg le kéne ugorjon. Leugrott rólad? Nem. Ó, bazd meg. Lesz amúgy már. Hónom van. Ó, Jó. az...
Amik voltak tudtok. Jaj, elfogyott a futásom. Jaj, Lesz majd a leadó, mindjárt megnézem, benyomom. Barni, gyere ide. jó. Ez 10-eset rakjuk be. Mi volt ez? Kata. Új. Jó, Aztán mondtad. apa nem ez. Jövök. Valami jő. Valami nagy léptű. Ugye, Ott. ugye. Jó kata előtte. Itt vagyok. Ja. Kurva anyád! Júj! Ne. Ott van a fegyverem is. Kiverte a kezemből a fegyvert. Válasz, ügyelj, ott a szörny. Jön be, jön be. Meglátod? Ez lát, igen, ez lát. Gyere ki, fuss. Faszom. Elzitek, mindjárt megölöm. Kurva anyádat. Még él. Megölte valószínűleg Barney. Csak kifolyott a fegyverem, hozok újra költést. Kata erre kell, balra, nem? Nem erre kell. Erre van a repont, várja. A régi. Ahol fel tudom tölteni a fegyveremet. Csak már nem sok kell, és fel tudjuk támasztani Barney-t is már a fejlesztőnél. Ja. Ugye fegyver az kell. Majd elsősegély doboz kell vennünk majd. Jó. Kevesek vagyunk. Ezt le. Baszom ki van már az a gecis játékkal, hogy gyűlölöm. Hát igen, mi a faszért mondtad azt, hogy vegyem meg amúgy, bazd meg. Én ezt nem mondtam. Gyűlölöd a Amíg játékot, alatt de azért... A gyűlölsz Nem, engem csak is, ezt- szopjak, vagy mi? Nem, de hogy úgy már. Most balosz Jó, lehozza mindegy. szépen. Most lehozza, nem hozza, azzal legyen vége már ezzel. De akkor fazmódusra megyünk már, mert nem lesz idő. Nagyon jó lesz. Oké. Ah, Isten, Meg még a holnap valami. fejed. Holnap megnézzük a fazmót, azzal kezdünk. Itt vagy? Teszt. Hol kell vinni? Na, Annyit benyugodtál? mondtam hogy holnap majd befejezzük. Most holnap megnézzük a fazmót, ma befejezzük ezt a cuccot. Aztán, hogy Bálus, Jó. ha meghal, ha nem, akkor utána legyen véges. Várj, mert bazzeg. Kurva fejed! fejed. Uh-huh. Hát, az Isten. Nem fér ki, geci.
Úrikám, egyedül maradt. Jó kis játék. Nem rossz. Még Idle Company kicsit viccibb szerintem. ott hülyék a szörnyek, itt okosabbak a szörnyek azért. Okosabbak, de nincsenek is szörnyek nagyon. Nem az, hogy Nem is, hogy valamelyik paradol. kilövöldöztem őket. Micsoda? Kilövöldöztem őket már. Ja, de látnének állni szörnyek. És lábát hogy szedi. Nem. Elég pisilok egyet. Azt mondja, nincs itt semmi. Egy golyó. Nem tett jól. Aztán felül egy sejtet. Neked tessék jönni. Jaj, de jó. Na mindegy. Szerintem legyen vége most már, mert kell menjen. De gyertek már vissza, bazd meg! Jó, ha visszamegyek, azzal utána mi lesz? Ja, itt a szörny. Ó, de kurva jó. A kurva életbe, bazd meg! Wow. Még tök jó, hogy rálőttem. Kata meg a fol. Hát elment húgyalni. Ezek tesz is miért megy húgyalni? Hát most nem tudom, hogy miért most ment egyébként, de pár perc lehet volna már csak. Pisilnek ilyen sokáig a lányok. Nem tudom. És lehet játszani. Még szerencsére nem szarik amúgy. Lehet még hosszabb lenne. Tudnak fakírni a lányok. Hát a lányok nem is lesz biztos. Lehet. Hát Despolis az a dolog, hogy szarjon az emberi jogokra. Basszátok meg. Hát igen, basszuk meg. Már lehet, hogy Nem jó ezt... irány! Hát nem nagyon nézel előtt. Jó, meghalt. Ez az. Jaj, de jó. Akkor most vége a játéknak? Igen. Na jó. Ja, Újra kezdhet. nem kezdjük most újra. Én mennem kell. Ja, várjál, nem izé amúgy. Micsoda? Még 1v1v1. Milyen 1v1v1? Meg kell verni a másikat. Mivel? Hát valamit találsz, hogy megfogsz és szétvered a másikat. Ezzel. A kurva szádat. Anyád! De mivel látsz mozgatni amúgy, bazzeg? Hát bazzeg. Hát easy, hát ezt fogom, geci, nem ér semmit, bazzeg. Hát bazzeg. A homokorrád vetted. Micsoda? A homokorrád vetted. Azt miért nem lehet felvenni? Lassít. Easy. Fel lehet, csak lassít. Na te bak. Aha, általában. Hallatok? Mi általában? Mi általában? Mert nem hallatszódott. Na, milyen volt a repó? Nekem eddig a Idle Company jobban adja. Nagyon lépjünk ki, menjünk Discord. Olyan fun. Végre. Ja, Elpicsáztam nagyon jó. baloszt. Múltkor meg folytosan te öltél engem, úgyhogy... Hát, Sokkal jobb is volt. jó, faszavért, bazzeg, lassítom a fóra, geci. Könnyű volt. Dehogy volt könnyű.
Na jó. Ennyi. Holnap lesznek mindketten, ugye? Aha, Tehát ez az utolsó napotok holnap. igen. Na, jó akkor. Remélem jó anyagot szedtünk össze. Hát nem tudom ebből. Van Hát egy nem. töltsem fel amúgy. Egy-két jó Töltsed. pillanatét feltöltöm. Jó. Tegnap itt letöltötted? Igen. Oké. Na jó. Akkor ennyi volt már a stream. Holnap lesz még egy, aztán a Kavi meg jövő héten. Pá.